citromlé. Szerintem semmi nem lesz. Én is úgy értem. Nem. Csak több lesz benne a lé. Ez nem értette? Egy titkos labirintím. Labirintim. Tovább se. Szerintem sem. No, semmi. Unikum. Semmi nem lesz. Parfüm volt már benne? Volt. És mit csinált? Semmit? Tudod, a Baileys az viszonylag sűrűbb. Az van fenn. Itt? Aha. Titkos sejtekkel. Melyik a fekje? Melyik a Baileys? Az alkoholista megkérdezni tőlem, hogy melyik a Baileys. Rájöttünk el? Originál! Ilyen finom piákat öntünk a céklelébe, meg vagyunk budja. Na sokat a többit meg egy perc. Mármint, hogy mi? Nézd a tetejét! Anyád, körbe van. Nézd kívül, ráncs egy picit. Úristen, mintha valami magzat vagy. Úristen! Ezt nézd, itt oldalt, figyeld már! Új, itt nézd, mintha... Mint egy gyújtatart! Tekered körbe, hogy vegye. Persze. De durva. Nézd már. Figyeld. Azt is keverem. Úristen, mint a tojást raktunk volna bele, nézd a tetejéről. Tiszta tojás. Nézd, itt figyeld. Olyan, mintha valami darabos valamit öntöttünk volna bele. Szerintem egy kicsit hoz kijebb, és akkor így hát, ha jobban látszik. Még jobb. Figyeld. És azt az Úristen, ezt nézd. De gusztus, és ez tényleg a Baileys? Kosti! Még egy kicsit citromlé, meg Baileys van benne még. Ó, de finom a Baileys. Hé, ezt a